Jó estét kívánunk a szombati televízió nézőinek. Itt vagyunk a hosszú hétvége előszobájában. Ezt most találtam ki. És már nagyon vártam, bocsánat. Ahogy ezelőtti héten ígértük, lesz nyereményünk. A telefonszámunk viszont változott. 0620 507 31 81, úgyhogy legyenek szívesek nagyon odafigyelni, hogy SMS-t küldenek nekünk. Annyi változás van még ebben a nyereményjátékban, hogy önök nem fogják látni, hogy milyen SMS-t küldtek. Sőt, mi sem. De mi a műsor? A kollégák, igen, hát a kollégák. A kollégák és a műsor végén a Gyurival leülünk, és megnézzük az SMS-eket. De ettől függetlenül lehet nyerni a mai adásban. A parti kertészet csodálatos virágokat ajánlott fel. Itt láthatják őket a pult előtt, vagy nem tudom, ezelőtt a doboz előtt. Ott, amit látnak ott virágot, azokat meg lehet nyerni, kettőt közülük. Úgyhogy érdemes SMS küldeni. Aztán nyerhetnek Freddy-től egy dedikált albumot. Ezt azért megmutatom gyorsan, ezt az albumot, hogy mindenki be tudja azonosítani, hogy kiről is van szó, erről a nagyon tavaly jó képű fiatalemberről. Tavaly évben az Eurovízión ő képviselte Magyarországot. Igen. Őtől egy albumot, és egy borválogatást a Bortavasz felajánlásában. Hát ez nagyon jó lesz, higgyék el, hogy aki ezt megnyeri, az biztos, hogy jól fog járni. Mind az összes többivel. Gyuri, hogy töltöd a május 1-jét? Pihenéssel. Én is arra készülök, úgyhogy akkor együtt pihenünk. De külön helyszínen. Az adásra viszont megyünk tovább, mielőtt még itt rossz irányba terelődik a beszélgetés. A vendégünk Szabadfi Zoltán sajtóreferencia és Vavrák László borbíráló, mert hogy egy nagyon jó program veszi kezdetét már talán holnap. Jó estét kívánok! Jó estét! Mi lesz holnap? Meséljetek nekünk egy kicsit erről bővebben. A Bortavasz fog kezdődni. Holnap, én már 6. alkalommal rendezik meg ezt a dél-burgalandi borászok, ami azt jelenti, hogy Ausztria legkisebb borvidéke, ami ugye itt a szomszédságunkban van, egyből a határ túloldalán, egy 60 km hosszan elhúzódó borterület, vagy hogy hívják ezt, borvidék, pontosan, borvidék, aminek 60 borász nyitja ki holnap a pincelejtaját, és itt aztán mindenki kóstolhat, aki a rendezvényjegyet vásárol. És itt ezeket a kiváló borokat meg lehet majd kóstolni, mind a 60 km hosszúságban az összes. És ha már így borkóstoló, akkor hogyan lehet eljutni oda hozzátok mégis? Mert azért autóval nem érdemes nekiindulni, valljuk be. Bár Ausztriában nincsen ez a 0%. Nem, ott valóban lehet egy kicsit inni, viszont gondolva arra, hogy azért itt többet fognak inni a kicsinél, egyrészt, másrészt pedig, hogy a szombathelyi kőszegi és körmendi emberek is el tudjanak jutni a Bortavaszra és az itteni boraspincékbe, ezért aztán kitaláltak egy nagyon jó bor, nagyon jó buszrendszert az osztrák kollégák, ezt ott lehet majd látni, ott talán, hogyha akarod mutatni. Meg is mutatom a kamerát, hogy egy úri. Ez olyan, mint egy metró hálózat, gyakorlatilag ugye ez egy észak-déli irányban elhúzódó hosszú, hiszen Rohonctól, Rechnitz, ott látszik a neve, egészen le délen, Körmend magasságában van ugye Mosendorf, odáig húzódik ez a hosszú vonal a közepén, és ez az, ami folyamatosan járni fognak majd a buszok, és ide lehet érkezni aztán nyugatról is és keletről is, ugye minket nyilván a magyarországi buszok érdekelnek, ezek Kőszegről, Körmendről és Szombathelyről indulnak, nagyjából kétszer, ugye Szombathelyről 11.45-kor és 9.45-kor fognak indulni a buszok, a többi helyről pedig 10-kor és 12-kor, és aztán este vissza is hozzák majd nyilván a lelkes borkóstolt embereket, akik addigra már talán nagyon jól fogják magukat érezni, bízunk benne legalábbis. És amit tudni kell még a buszokról, hogy nem kell rájuk jegyet venni előre, tehát a buszon nem is lehet venni jegyet, hanem majd ahogyan kiérkeznek majd a szombathelyek például Eberauba, ott tudnak majd vásárolni az info.nál jegyet, amivel aztán tudnak menni kóstolni is. És egy komplet csomagot fognak kapni egyébként, ami tartalmazza az egész borvidék térképét, egy borkalauztal, benne van az, hogy milyen borokat érdemes, hol érdemes, milyen borászok vesznek részt ebben a rendezvényben. Kapnak egy nagyon helyes kis borpoharat, borospoharat, illetve egy 5 euró értékű bónt, amit 6 palack vásárlásakor le is tudnak vásárolni ott mindjárt. Akkor bocsánat, én ezt most úgy képzeljem el, hogy elvisz minket oda a busz. Leszállunk, és akkor van egy nagy terület, amihez kapok egy térképet, és én a kis boros poharammal, végülis egy kirándulás egyben, csak mindenhol vannak állomások, ahol ihatok különböző borokat. Pincészeteknél lehet egyébként, ugye nyilván, tehát vannak, sőt, Eberauba faluközpontban gyakorlatilag, hát ott egy kis falucska lesz, és
Hát ott sok remekbe szabott uhud lehet, meg lehet kóstolni, rohoncit ételt is, dajcsütszenit ételt is meg lehet kóstolni. De egyébként ezekből a kis pici falvakból, vagy hát kis területekről mindig leágazva, úgymond ez a shuttle busz rendszernek köszönhetően utaztatják az embereket. Például nagyon hangulatos, mert rohoncon belül nagyon jó fej kis traktoros bácsi van évek óta, kis kuli utána van kötve, és hát fapados járattal gyakorlatilag pincéktől lehet jönni-menni. És hogyha esetleg valaki gyalog van, és nagyon évek óta, ugye most már hatodjára járunk ki mi is, és hogyha látnak a sofőrök adott esetben egy ráutaló magatartást, hogy valaki adott esetben bort fogyasztott, és még ráadásul a nyakában is van, meg van kis kalszalagja, akkor meg szokták kérdezni, hogy elvigyék-e őket, vagy, tehát nagyon rugalmasak és nagyon kedvesek ők, úgyhogy ezt a 60 km-es szakaszt lehet eljárni, és akkor bizonyos pontokról úgy csillagtúraszerűen el lehet menni a pincészetekhez. Van, bocsánat, még annyi, hogy van a kis wine guide-ba, van pincetérkép is mindez, tehát címmel, kóstolható tételekkel. És mint borbíráló, mit ajánlasz? Mit érdemes megkóstolni ezen a borvidéken? Hát gyakorlatilag, mint borbíráló, én azt ajánlom, hogyha valaki szakmailag megy ki, akkor egy kicsit egyik szemével figyelje a szakmát, de a nagyobb tekintete az vetüljön hát egy kicsit a kötetlenebb irányba nyilván, mert ez maga a bortavaszról szól. Hát gyakorlatilag fentről, északról leindulunk, nagyon jó olasz rizlingeket lehet kóstolni. Ugye Welsh Riesling néven megy ez, akkor ha megyünk lefelé, ott tulajdonképpen van két úgymond appelláció, ez a Deutschützen meg Eisenberg, és ott pedig a kékfrankosokat lehet megkóstolni, teljesen más adottságú mind a két terület. Rohonc környékén is vannak egyébként kékfrankost is, tehát lehet kóstolni Rohonc környékén is. Ezek jellemzően Eisenbergről, tehát kicsit délebről kerülnek ki, illetve hogyha valaki egy kicsit elutazik délre, akkor azt lehet mondani, hogy misztikumnak számító útleveket lehet jó ízen elfogyasztani. Az, ami nálunk tiltott gyümölcsnek tekinthető, úgyhogy ezért tűnik misztikus. Ez a direkt termő. A direkt termő, így van. De ott sem olyan sokáig már, mert az EU által hát nem támogatják már, tehát telepíteni nem lehet, így ahogy hallottam én az elmúlt években, és 2030 lesz az, amikor elvileg... Ez szerencsére most változik. Na, de jó. Lobby volt. Szerencsére most változik, hogy lobby tevékenység következtében sikerült elérni azt, hogy engedélyezzék mégis, csak még a telepítést is elképzelhető, hogy fogják engedélyezni egy-két fajtára. Ugye ezen a boroknak nagyon rossz hírük van, annak ellenére, hogy nem rosszak ezek a borok. Ez a filoxéra... nagyon szereti ez a vidék. Ez egy nagyon-nagyon, ez így igaz, egy nagyon finom, nagyon kellemes bor, nagyon kellemes illata, aki szereti, az megszereti általában. Csak ugye tényleg azt kell tudni róluk, hogy a nagy filoxéra vész után Európába hozták be ezeket, Amerikába ezeket a fajtákat, mert ellenállóak szinte mindennel szemben. Emiatt különösen alkalmasak arra, hogy biogazdálkodást folytassanak. Itt is rengeteg bioborász van egyébként. Szinte az összes borvidék, tehát a borvidék összes kis területén van gyakorlatilag valahol egy bioborász, ki is használják ennek a lehetőségeit, és kiváló borok ezek is. És hát ráadásul ezt erre beszélgettünk már erről az adás előtt, hogy nem csak bort csinálnak ebből a borból, vagy ebből a szőlőből, hanem most már pesgőt és habzóbort is, ami azt hiszem, hogy Lassziért meg tudsz erősíteni, ebben ez egy kiváló, nagyon zamatos, és csak a területre jellemző habzóbor. Hol foglal helyet ez a borvidék, mondjuk? Hát ne szaladjunk Európa térképére, de mondjuk itt a környező, tehát mondjuk Magyarország, Ausztria tekintetében. Tehát milyen minőségű borokat állítanak elő? Ez nagyon helyén való kérdés egyébként. Nagyon-nagyon jó minőségeket állítanak elő. Sokan szerintem nem is gondoljuk azt, hogy én is, hogyha elindulok gyakorlatilag kirándulni, nagyon ritkán ötlik fel bennem, hogy elmenjek adott esetben nyugat felé, és átlépjem a határt, holott ezt többet kell megtenni, nem csak adott esetben a bortavasz alkalmával. Nagyon-nagyon jó minőségű borokat készíteni, kiváló termőterület van, és hát most is igazából megmutatta ezt az elmúlt héten, ami volt ugye fagy, meg kicsit az a télies időjárás, hogy ott azért valamilyen szinten felkészültebben, előrelátóbban dolgoznak adott esetben a gazdák, füstöltek, égettek, tehát megpróbálták óvni a szőlőterületeket. Nagyon jó egyébként minden, ami ott van. Nyilván van itt is kisebb borászat, vannak világhírűek, tehát világszinten ismertek, és hát, hogyha valaki elmegy és kíváncsi egy útmutatásra, akkor nagyon sok helyen lehet látni egy bizonyos hát osztrák magazinnak a pont értékelését, és nem ritka az, amikor 90, 92, 95 pontos borokat is meg lehet kóstolni a 100 pontos rendszerben. Hát köszönjük szépen ezeket az információkat, úgyhogy kedves nézőink, bortavasz a Sógoroknál holnap után, és hogy mivel menjenek ki, hát vagy busszal, vagy adott esetben biciklivel, de hogy milyen biciklit érdemes vásárolni, arra most fény derül.
Eljöttünk ide hozzád, és nagyon kíváncsi lennék, hogy milyen biciklit ajánlasz nekem. Bevallom, nem vagyok nagy biciklis, de nagyon szeretném kipróbálni, és egy ilyen univerzális biciklit szeretnék. Miket tudnál tanácsolni, és hogy mire kell odafigyelni? Kerékpárvásárlásnál nagyon fontos az, hogy milyen terepre, milyen távokra, és hogy szeretnénk használni a kerékpárt, mert igazából ugye minden bringát tekerünk, tehát ebben nincs különbség, viszont nem mindegy, hogy hol, vagy nem mindegy, hogy milyen hosszú távokon. Lehet ez egy munkába járó kerékpár is, valakinek egy eszköz a közlekedésben, viszont lehet egy hobbi célra vásárolt kerékpár is. Üzletünkben megtalálható, úgy gondolom, hogy mind a két rétegnek a megfelelő kerékpár. Legyen ez egy kicsit sportosabb, vagányabb terepbringa, vagy éppen egy utcai kerékpár, egy városi bringa, minden felszereléssel. És most nekem konkrétan mit tudnál ajánlani, így egy ilyen általános bicikliről beszéljünk, ha egyáltalán van ilyen, hogy mire kell nekem odafigyelni, mert láttam, itt most azért körülnéztem, hogy rengetegféle kerék nagyság van, akkor a váltók is, tényleg nem értek hozzá, hogy ezekre hogyan figyeljek oda? Üzletünkben úgy gondolom, hogy kollégáimmal együtt megfelelő szaktanácsot tudunk adni mindenkinek, aki hozzánk ellátogat, és megtaláljuk neki a megfelelő kerékpárt. Én úgy gondolom, hogy neked egy fiatalos, vagány kis sportos bringát ajánlanék, ami ugyanúgy terepre is alkalmas, tehát egy picit elhagyva az aszfaltot, egy ilyen földes úton, egy murvás, kavicsos úton végig lehet vele menni, egy finomabb erdei ösvényen, egy ilyen sportos Genesis kerékpárt mutatnék neked, ami tele van mindenféle kényelmi szempontból fontos kiegészítővel, és nagyon jó árérték arányban van. Ami még nagyon fontos, hogy mikor érdemes nálatok biciklit vásárolni? Nagyon jó a kérdés, mert most 30-án 30%-os kerékpárvásár van a Genesis és Nakamura modellekre üzletünkben. Ez csak egy napig tart, és 30-án 30%, aki tudja, már várja. Üzletünkben a Genesis kerékpárok mellett megfelelő és úgy mondom nagy választékkal bírunk KTM kerékpárokból. Ez jelentheti a gyönyörű városi csajos bringákat hölgyeknek, ugyanakkor keményebb, komolyabb, durvább sportolásra alkalmas terepbicajokkal is felszerelkeztünk, és az idei, illetve a korábbi évekből fakadóan szép választékunk van most már e-bike-okból is, ami azt jelenti, hogy van egy kis rásegítés, ami azt eredményezi egy hosszú túra során, például motoros rásegítés van a kerékpároknál. Minden kerékpárt úgy adunk át a vásárlóknak, hogy menetkészen lehet vele gurulni kifelé. Ez azt jelenti, hogy váltók, fékek, mindenben van állítva, hogyha valamit vásárolnak hozzá, mert ugye széles kiegészítő skálánk van, akkor azokat is rászereljük, igényeknek megfelelően beállítjuk, és menetkészen lehet vele gurulni. Egy év garancia van a kerékpárokra, ami azt jelenti, hogy szoktuk kérni, hogy egy fél éves szervizre mindenképpen hozzák vissza a kerékpárokat. Ez ugyanolyan, mint az autóknál is, kell egy kis idő, amíg összeérnek a dolgok, és egy picit összekopnak az alkatrészek. Ezen kívül pedig az egy év után is nyomon követjük a kerékpárokat, amennyiben van rá lehetőségünk. Ez azt jelenti, hogy szívesen látjuk a vásárlókat később is, bármi problémájuk van, vagy bármiben esetleg fejleszteni próbálják a kerékpárt, vagy egy kis gondjuk akadt, akár egy defekttel, szívesen látjuk őket, és ezen túl is szervizeljük a kerékpárokat. Én nem nagyon szoktam biciklizni, Gyuri, te szoktál? Én igen, de nem szoktál biciklizni. Nem. És elmentél biciklit nézni, amikor nem szoktál biciklizni? Hát, de meggyőzőek voltak, és abszolút most már gondolkodom rajta, hogy biciklizni fogok, amint jó idő lesz, ugye? De miért nem bicikliztél eddig?
Hát, mert szerintem nem megy valami stabilan. Pótkereket nem kérdezted meg, hogy hozzak a felnőtt biciklihez pótkereket. Pedig az egészséges életmódhoz hozzátartozik, mint hogy az is hozzátartozik, hogy mit eszünk és azt mivel esszük. Úgyhogy erről beszélgetünk a következő percekben. A vendégünk Kocsis Sándorné Julika, a Domus Bioboltnak az ügyvezetője. Jó estét kívánok! Jó estét! Mit együnk mivel? És mi, annyi, lehet most tévedek, hogy ezek nem is magok, de innen úgy néz ki, hogy magok. Igen. Mindjárt mindent sorra veszünk. Hát nagyon kíváncsi vagyok, mert bevallom őszintén, ebből egyet ismerek fel. Akkor mindjárt megismerjük mindet. Hát először is tegyük félre már azt a sok krumplit és rizst, főleg a fehér a rizse, rizst. Most a rizssel mi a baj? Ugye a rizst azt mondják, tehát a krumpliról hallottam, igen, hogy a krumpli sok, bár jó, a krumpli, igen. Jó, krumpli, de a rizssel mi a gond? Elég magas a glikémiás indexe, 70 és 90 között van, amíg többnyire az itt látható gabonák, magok vagy tészta, mert kiderül, hogy van amelyik tészta, azoknál azért az alacsonyabbak közé tartozik. Ezek lassan felszívódó szénhidrátok, tehát nem terhelik meg a szervezetet, könnyen emészthetők. A rizs bizony hát elég magas szénhidrát tartalommal rendelkezik, és nagyon megnyomja a vércukorszintet nagyon gyorsan. Tehát megesszük, és utána hamar éhesek is leszünk. Akkor kezdjünk is bele. Nem tartozik a legegészségesen. A barna rizs már igen. A barna rizs igen. Meg a jázmén rizs. Uh-huh. Hát ezt szomorúan hallom. Én nagyon rizses vagyok. Ez például a bulgur. Én pedig most erre azt mondtam volna, hogy ez rizs. Igen. Törökországban nevezik török rizsnek. Akkor végül is rizs. És ezt hogyan kell elkészíteni? Milyen az íze? Van-e igen. Különbség? A... Nagyon hasonlít megfőve például a tarhonyához. Simán köretként, kétszeres mennyiségű vízzel kell nagyon rövid ideig főzni, és egy pár perc, 5-6 percig főzzük, és utána még hagyjuk egy 10 percet állni, és utána fogyasztható. Tulajdonképpen ezek köretek, ugye? Tehát ezek ugyanolyan van, köretek, tehát, mint amilyen tényleg most a krumpli vagy a rizs. A krumpli és a rizs helyett alternatívaként sokféle köret létezik, tehát... Sokan nem tudnak róla. Sokan nem, de azért egyre többen most már például az óvodába is bevezették azt, a hogy bulgurt. A krumpli helyett így van, igen, a bulgur, hajdinát. Igen, azt én is látom a gyereknél, amikor megnézem, hogy mi volt ebéd, ő nem... Hát nagyon sok gyerek nem is tudott róla, mert ugye ha otthon nem kapott, hát akkor... De most már egyre jobban azoknak az anyukái is keresik egyébként ezeket a termékeket. Még tovább lépnénk, honnan jönnek be ezek a ételek? Közel-Keleten, meg Törökországban a legkedveltebb. Tehát ezek majd mind ilyen távoli országokból kerülnek ide hozzánk. Most már azért termesztenek Magyarországon is, tehát foglalkoznak sok mindennel, a kölestől kezdve minden, ami régebben Kínából, akkor Közel-Keletről jöttek meg ilyesmi, de most már azért Magyarországon is jó néhány éve azért beálltak a termesztések. Közben így tovább... Kuszkusz. Ugye? Ez kuszkusz? Az a kuszkusz. Nem tudtam, csak a műsor előtt elmondtátok ezért. Ez gyakorlatilag. Tészta, durum búza. Sejtettem, hogy ez az a tészta. A durum búza darából készül, mégpedig úgy, hogy a durum búza darát liszttel leszórják, kiterítik, szárítják, és akkor ebből lesz az úgynevezett köret. Ez is például Észak-Afrikából származik, nagyon könnyű elkészíteni, kétszeres mennyiségű forró vízzel leöntjük, 5-6 percig állni hagyjuk, és akkor a tetején, ha nem szívta be az összes vizet, azt leöntjük, és akkor még utána egy 20 percig. Nem talentse. Igen. És tényleg. Ezeknek még az a nagyon nagy előnye a rizssel ellentétben, hogy soha nem tapad össze. Aha. Tehát mi főzés ez, után. Ez egyébként mi? Az pedig a hajdina. Hajdina. Erről hallottam, ez most ilyen nagyon trendi az ilyen gurmé éttermekben, mert ott hallottam. Igen. Ennek is van világos és sötét változata, én most a világos változatot. És ennek milyen íze hoztam. Van? Ennek kicsit karakteresebb íze van, most nem mindenki kedveli. Van-e szava? Illata, nem? Illata, bocsánat. Nem, érzem. Így nem. Főve egy kicsit igen, de viszont
Ez is nagyon hamar elkészül, nagyon hamar megfőd. Gyakorlatilag majdnem az összeset úgy kell, mint a rizst. Kétszeres mennyiségű vízzel, csak sokkal rövidebb ideig. Sokkal gyorsabb is, és annyira nem gyorsabb. Is lehet elrontani. Így van. Mert a rizst azért valljuk be őszintén, van, amit ugyanúgy lehet. Egy kicsit hagymán megdinsztelni, felengedni, és akkor szószos húsokhoz, ragukhoz köretként, vagy pedig önállóan zöldséggel párolva, önálló fogásként. Ilka, nem akarok ám én így kötekedni, de mindig ilyen dolgok jutnak eszembe, hogy... De akarsz, valljuk be. Hogy a mi gyomorunk alapvetően nem, nincs hozzászokva, ez nagyon rá vagyok, de a rizs, krumpli, tehát hogy ugye ezek a közel-keletről származnak. A krumpli? Nem, ezek. Jó. Tehát hogy mi azt szoktuk meg, tehát évszázadok, évezredek talán, de hát, hogy az túlzás óta azokat esszük. Most persze én nem vitatom ezeknek a hátterét, tehát azt, hogy mert nyilván ezek bizonyított tények, hogy melyiknek milyen élettani hatása van, de hogy az nekünk nem jobb? Vagy, tehát ugye ez nagyon tév, rossz pálya. Hát haladjunk a korral előre, rengeteg alt, tehát ki kell próbálni az új dolgokat, úgy, mint sok minden másban az élet területén, ugyanígy az étkezés területén is azért mindig újítunk, vannak új dolgok, és érdemes őket kipróbálni. Egyébként van, aki nagyon-nagyon nehezen szánja rá magát, de amikor meg azt mondja, hogy nem is tudtam, azt hittem, hogy ez tarhonya, például a burgurnál. Most erről beszélgessünk, mert ez nekem úgy néz ki, mint egy összedarált popcorn. Uh-huh. Egyébként hasonló az íze, mint a pattogatott kukoricájéhoz. Most ennek te utána néztél. Az amaránt, nem, de nem úgy néz ki. De úgy néz ki. Ez az amaránt mag, na most amaránt. Ez a pattogatott változata. Tudtam, a magját... hogy valami van itt, valami pattogatott dolog. Igen. Sőt, még lesz egy másik is. Ezt reggelire... Tejjel akár? Tejjel, levesbetétnek, bármi, de a magját szintén megfőve köretként. És ez használni. Mi? Az pedig a kinoa. Ez ezt nem tudtam, hogy fel van nekem írva, de nem mertem kimondani, mert kinoa, röviden. Kibor. És ez miből van? Hát ez is viszont egy nem és gabona, hanem a para és céklafélék családjába tartozik. Nagyon sokan a gabonafélékhez sorolják, teljes értékű fehérje, és azt kell még tudni róla, hogy a kinoa tartalmazza mind azt a 9 aminosavat, amit a szervezetünk nem tud előállítani, tehát csak étkezéssel tudjuk bevinni. Juliana, köszönjük szépen ezeket az információkat, meg azt, hogy ezeket ide behozta nekünk. Nagyon szívesen. És rengeteget tanultunk, mert én nagyon sokat nem is láttam, és nem is hallottam róla. Úgyhogy... Hát, ha még főzni is tudom. És mindenképpen ki fogom próbálni, de tényleg most már érdekel, hogy ezeknek milyen íze van, mert illatot nem éreztem. Illatot. Mondtuk önöknek, hogy lehet nyerni a parti az örökzöld kertészetnek a virágaiból, és... A partiéból, de minden. Teljesen összekeveredtem. Az a lényeg, nézzenek meg most egy fantasztikus összeállítást. Gyönyörű szép virágok, most indul igazából a rododendron virágzás, és ahogy itt a háttérben is láthatjátok, nem csak rododendronok, hanem az áleák is vannak. Kettő között az a különbség, hogy egy kicsit a rododendronoknak nagyobb a levele és nagyobb a virága. Ugye az áleák, meg amikor teljes virágzásban van a növény, szinte alig látszik a levél, csak egy nagy rózsaszínes vagy lilás kis gömböcöt látunk, mert annyira elborítja a növényt a sok-sok virág. Az ültetésnél nagyon fontos szempont, hogy milyen földbe kerül a növény. Mindenképpen azt javasoljuk a kertészkedőknek, hogy rododendron földet vásároljanak az ültetéshez. Ez annyiban tér el az általános kerti földtől, hogy a pH értéke az savanyúbb, tehát ilyen 4 és 5 körüli pH értékű földet szükséges nekik biztosítani, és érdemes a fenyő
kéreggel betakarni így a talaj felszínét, ez is biztosítja a talajnak a savanyú kém hatását, illetve nem engedi, hogy a növényt a nap gyorsan kiszárítsa. És ha már a napnál tartunk, fontos elmondani azt is, hogy a rododendron ne a tűző napra ültessük, hanem inkább árnyékba vagy félárnyékos helyre, hiszen ott érzi igazából jól magát. A tűző napot nem kedvelik ezek a növények. Az elmúlt években kertészetünk mindig részt vett a Herényi Virágúton. Háromszor is elnyertük a Herényi Virágút legszebb standja díjat, egyszer pedig a Herényi Virágút legkreatívabb standja díjával térhettünk haza, így ez már kötelez minket arra, hogy egy nagyon szép és látványos, kreatív standdal készüljünk az idén is, úgyhogy mindenkit szeretettel várunk. Május első vasárnapja, anyák napja. Ilyenkor rendhagyó módon kertészetünk is nyitva tart, hiszen ez egy nagyon-nagyon fontos ünnep. Mindenki, aki olyan szerencsés helyzetben van, hogy él az édesanyja, az virággal szokta ilyenkor hagyományosan köszönteni, és ilyenkor nem annyira az ár az elsődleges választási szempont, hanem mindenki igyekszik kikutakodni és leinformálni, hogy mi az, aminek az édesanyja legjobban örülne. A legtöbb hölgy az nagyon-nagyon szereti a virágot, és a cserepes virágot azt még jobban, mert hosszú ideig gyönyörködhet a szépségében, és akár kertbe is ki tudja ültetni. Tehát nagyon népszerűek azok a virágok, amelyik a kertüket díszíthetik, így az előbb említett rododendron is egy népszerű anyák napi ajándék lehet, továbbá mindenféle különleges levendula. Aztán, ha cserepes virágban gondolkodunk, ami szobanövény, az orchidea az évek óta töretlenül vezet, és minden, ami virágos. Ilyen lehet például a lilium, a gerbera, a begónia fajták, továbbá a vitorlavirág vagy a flamingó virág. +0620 507 3181, ez az SMS számunk, úgyhogy erre írjanak nekünk SMS-eket, ha szeretnének nyerni, az adás végén sorsolni fogunk. Rengeteg nyereménnyel érkeztünk, méghozzá a Parti Kertészet csodálatos virágokat ajánlott fel, amit egyébként a műsor során láthatnak is, két darabot. Freditől egy dedikált albumot kaphatnak, akiről már a műsor elején szó volt, és egy borválogatást is kapni fognak, úgyhogy érdemes azt gondolom SMS-eket küldeni, hiszen a műsor végén mi mindenképpen el is fogjuk olvasni őket, nem csak bent a stúdióban. Bár ez nem tudom, mennyire motiválja a Szombathelyi Televízió nézőit. Most azonban egy programmal megyünk tovább, mégpedig egy május 1-i programmal. A vendégünk Sátori Károly, a Városi Képviselő Egyesületi Elnök. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Mi lesz május 1-én a Szent István Parkban? Szent István Parkban, ahogy eddig is minden évben, megtartjuk a hadtörténeti bemutatónkat. És hát örülök, hogy meghívást kaptam a tévébe, hiszen hogyha itt is nagy nyilvánosság előtt elhangzik ez a program, akkor reméljük, hogy úgy, mint az elmúlt években is, sokan fogják majd meglátogatni a rendezvényünket. Mindenképpen szerintem részletesen beszéljünk erről a programról, hogy ez kicsiknek szól, nagyoknak, vagy kicsiknek és nagyoknak. Mi lesz ott pontosan? Én úgy gondolom, hogy családi program, tehát ez azt jelenti, hogy kicsiknek és nagyoknak is. Szeretnénk betekintést nyújtani az oda látogatók számára a magyar történelembe. Magyar történelemnek is inkább a hadtörténeti részébe, hiszen különböző korokat felidéző, hagyományőrző egyesületek lesznek a vendégeink, és végig barangolhatunk a magyar történelmen. Kezdődik ez a honfoglalással, és befejeződik a mostani kor katonáinak a bemutatójával. Tehát ez azt jelenti, hogy végig veszik, mondjuk megjelenik mondjuk Mátyás király haderejét. Igen, igen, igen. Tehát akkor a honfoglalás, utána az államalapítás katonái, utána Mátyás király, aztán ezt követi a Rákóczi kor, aztán jövünk mi a rendező Huszáregyesület, a Huszárvilág bemutatása, aztán a Horthy katonái, és úgy a végén a mostani magyar hadsereg.
És mit akar ez a bemutató? Talán ki is lehet próbálni ezeket az eszközöket, vagy mondjuk csak bemutatásra kerülnek? Igen, tehát ennek pont ez a lényege, hogy megfoghatják, kipróbálhatják, bemutatók előtt, után beszélgethetnek az ott állomásozó tábort verő egyesületekkel az érdeklődők, és én úgy gondolom, hogy mivel ezek az emberek, akik ott lesznek, ezeknek ez hobbija, tehát nagyon beleásták magukat az akkori történelembe, a fegyverforgatás rejtelmeibe, ugye hiteles öltözékeket lehet látni, és hát ez kézzel foghatóvá válik ezen a napon, ki lehet próbálni, vívni öltözéket, fölpróbálni, lovakkal ismerkedni, akár lovagolni, lovaskocsizni, tehát sok-sok érdekes ilyen jellegű programmal várjuk az érdeklődőket. Akkor a gyerekeknek is mindenképpen jó, hiszen azért egy kézzelfogható, sokkal gyorsabban megtanulják, és ez azért bennük is marad. Hát ez valahol egy élő történelem óra is, tehát természetesen ajánljuk a gyerekeknek is, de hát azért, aki a történelmet szereti, lenne a magyar történelmet, azért a felnőtteknek is nyugodtan ajánlhatjuk, hiszen sok-sok érdekes dolog történik majd ott. Aztán emellett még lesz lovas bemutató, amikor szabadidomítással ismerkedhetünk, aztán az egész program egy felvonulással kezdődik. Hol lesz látható ez a felvonulás? A felvonulás 9 órakor kezdődik a szombathelyi fúvószenekar felvezetésével. Ott mi csak a lovassággal vonulunk, együtt működve a régi autó, hogy mondják, veterán autósokkal, akik megkértek bennünket, hogy kapcsolódjunk az ő rendezvényükhöz. Tehát mondom, egy kapcsolódási pont van két rendezvény között, hogy a legrégebbi közlekedési eszköz a ló volt, úgyhogy mi fogjuk az ő felvonulásokat felvezetni a zenekarral. Tehát ez 9 órakor, utána mi visszafordulunk a mi rendezvényünkre, és akkor folytatjuk tovább a programunkat már, mint huszár a saját táborunkban. Miért érzik fontosnak ezt a fajta bemutatót? Hát, tehát az egyesület miért egyesület tartja fontosnak? Egyesület vezetőként is nagyon fontosnak tartom, iskolaigazgatóként is nagyon fontosnak tartom, meg akármennyi pozíciót sorolhatnék magánemberként is nagyon fontosnak tartom azt, hogy az emberek megismerjék a hiteles magyar történelmet. Ha visszagondolunk a történelem során, olyan sokszor próbálták ezt tőlünk elvenni. És hogyha nem ismerjük, akkor nem tudunk igazi magyarrá válni, nem lesz bennünk nemzeti öntudat, hazaszeretet, ami nagyon-nagyon fontos, mert ugye a Napóleonnak a tanácsadója is azt mondta, hogy elveszed egy néptől a történelmét, akkor utána azt csinálsz fel, amit akarsz. És azért ez talán napjainkban is lehet látni, hogyha nem tudunk egyformán gondolkozni, magyarként gondolkozni, megállítájunkat Európába, akkor bizony hamar bizonyos érdekkörök, vérszívók ránk telepednek, és abban a pillanatban elvesztjük a vélt önállóságunkat. Nagyon fontos, hogy a gyerekeket hazaszeretetre, nemzetöntudatra neveljük, hogy kis hazánk, nemzetünk ne kerüljön ilyen helyzetbe sose. Köszönjük szépen Sátori Károlynak, hogy elmondta ezeket az információkat, és akkor május 1-e Szent István Park, aki szeretne betekintést nyújtani az előbb elhangzottakba, az mindenképpen látogasson ki. Az SMS-t viszont ne feledjék, hiszen vannak nyereményeink, 06 20 50 73 181, bocsánat. Hogy ne ugyanúgy volt, ahogy eddig megbeszéltük, igen, hogy 507 37 81, és hogyha fürdőszoba felújításba kezdenek, de még bizonytalanok, akkor most nagyon figyeljenek. A fürdőszoba felújítás legfontosabb ismérve az előkészítés, illetve a tervezés. Gyakorlatilag ez abból áll, hogy meg kell vizsgálnunk a technikai adottságát az ingatlannak, illetve a fürdőszobának. Meg kell néznünk azt, hogy a régi vízvezeték, csövek és egyéb bekötési pontok azok használhatók-e a későbbieknél a felújítás után, vagy azokat át kell helyezni, meg kell vizsgálnunk alapvetően az összes ilyen jellegű csővezetéknek az állapotát, tehát hogyha kétséges, akkor mindenképpen érdemes cserélni ezeket.
Amikor ezzel megvagyunk, akkor gyakorlatilag meg kell terveznünk azt, hogy az igényeinknek és a praktikumnak megfelelően milyen szanitereket, milyen szerelvényeket és milyen burkolatokat válasszunk a fürdőszobába. Ez azért nagyon fontos, mert minden fürdőnek különböző adottságai vannak. Nyilván ez megnyilvánul abban, hogy van-e nyilászáró a fürdőszobán, tehát hogy kap-e természetes fény, ennek mekkora a mérete, tehát ennek megfelelően lehet esetleg sötétebb árnyalatú burkolatot választani, vagy világosabbat. Mi általában a kollégáimmal azt szoktuk javasolni a felújításra váró fürdőszobáknál, hogy lehetőség szerint minél világosabb, jó hangulatú fürdőszobát válasszanak a vásárlók. Ez azért is fontos, mert a fürdőszoba egyrésztről a nap kezdete minden családban, másrésztről pedig általában egy hosszú távú beruházás, ami hát elmondásaink szerint egy ilyen 8-10 évig senki nem nyúl hozzá, az átalakítás macerás, tehát ennek függvényében kell azt gondoljuk, hogy az elején megtervezni és végigvezetni a felújítást. Kisebb fürdőszobához is most már lehet választani nagyobb méretű lapot, nem kell férni attól, hogy ezek akár összenyomják, vagy széthúzzák a fürdőszobát. Én azt gondolom, hogy a legjobb megoldás, ha egy világosabb burkolatot egy nagy méretű lappal fogunk megoldani, és ennek a dekorálása lesz az a pillanat, ami igazából megadja majd a teljes hangulatát, a végleges stílusát a fürdőszobának. Rengeteg SMS érkezett, úgyhogy köszönjük szépen. Már itt vannak ebben a kis ibrikben, úgyhogy sorsolni fogunk nem sokára. Kim voltál-e? Megnézted a fürdőszobákat, igen. Most aztán fogsz fürdőszobát felújítani? Hát na, nagyon lelkesen figyeltél. Én nagyon, is. Persze, annyira tetszenek, de hát ahhoz azért az nem kis munka is. Pénz sem, de úgyhogy majd egyszer biztosan. De te építkezel, úgyhogy túl vagytok már a fürdőszobán? Nem. De tegyünk pontot ennek a beszélgetésnek a végére, mert annak aztán tényleg nem lesz vége, ha ebbe belekezdünk. Remélem, önöknek is ennyire jó kedve van, mint nekünk. Egyszerűen annyira örülünk neki, hogy itt lehetünk, és hogy kaptunk ennyi SMS-t. Egyébként a következő adásokban is lehet nekünk SMS-sel üzenni, hiszen ahogy ígértem, meg fogjuk nézni a Gyurival mindenképpen az SMS-t, amint vége lesz az adásnak. Úgyhogy mindenképpen üzenjenek nekünk. Most viszont sorsolunk. Kezdtem? Én húzom. Vagy te húzod. Én húzom, jó, és te mondod, nehogy véletlenül ugyanabban a hibában esünk. A parti kertészet csodálatos virágokat ajánlott fel, méghozzá 2 darabot. Remélem jó idő lesz majd jövő héten, és akkor már ki is lehet rakni. Vagy akár anyák napjára is, mert ugye erről se beszéltünk még, igen, hogy nem sokára anyák napja van. 70-es 210 66 42. Hát gratulálunk neki. A következő húzom, jó, nyeremény, ez a biztos. Jó, Freditől, ezt megmutatom közben. De még egy virág van, nem? Vagy egy ember nyert 2 virágot? Hát jó, akkor nyerjen 2 ember. Akkor 30-as, ez a virág. 8, 12, 26, 22. Akkor ez is a parti kertészet. És akkor a Freditől ezt a fantasztikus dedikált albumot lehet megnyerni. Én belehallgattam, és nekem nagyon tetszik. És a nyertes pedig... A 30-as 975 66 08. A következő pedig egy borválogatás a Bortavasz felajánlásában. Ez egyébként 3 üveg fantasztikus bort jelent. És azért nem tudjuk most megmutatni azokat a borokat, hogy mit is nyertek a kedves SMS-ezők, illetve nyert a kedves SMS-ező 30-as 531 70 30. Mert ezek a díjnyertes borok lesznek. Igen, és pont adásunkkal egy időben sorsolják, illetve választják ki pontosabban ezeket a díjnyertes borokat, úgyhogy csak kedden fog kiderülni, hogy pontosan mely borok lesznek azok, amelyeket megnyert a kedves SMS-ező. Úgyhogy nagyon-nagyon jó borok lesznek, ez már biztos. Igen, jövő héten mindenképpen egy anyáknapi adással készülünk, megtudhatják, hogy hogyan készítsünk el egy sütit anyáknapjára, akár a gyerekeinkkel. És azt gondolom, hogy érdemes lesz jövő héten is velünk tartani, hiszen rengeteg nyereménnyel itt leszünk újra. Gyuri is itt lesz, remélem megint ennyire nagyon vidámak leszünk. Hát, hogyha minden így alakul, mint ma, hogy keresztbe teszünk mindent, nem úgy, ahogy kell, akkor biztos, hogy itt lesz. De ha nem, akkor is maradjanak a Szombathelyi Televízióval. Boldog hétvégét! Boldog hétvégét!
a műsorvezetőt öltöztette Jeans Store. Minden, ami divat. A műsorvezetőt öltöztette az Amnézia márka volt. Műsorvezetőnk frizurájáról a Revitál Szépségszalon gondoskodott.